Sziasztok! Üdvözlök mindenkit a Csajok a Motoron YouTube csatornáján, én Kira vagyok, és a mai napon ezt a gyönyörű Triumph Street Triple 765 RS motort hoztam el nektek tesztelésre és bemutatásra, amit először is nagyon szépen köszönök a Triumph győri szalonjának, hogy rendelkezésünkre bocsájtotta ezt a tesztmotort. 2 napig van most nálam ez a kis motorka, és ez idő alatt próbálok vele minél többet menni, hogy minél több tapasztalatom legyen a motorról, hogy át tudjam nektek adni, hogy milyen élmény is ezt a motort igazán vezetni. Az idő rövidsége miatt most nem igazán lesz olyan sok onboard videófelvétel, viszont tegnap rengeteget mentem a motorral, ugye elhoztam Győrből Budapestre, és közbeiktattam egy kis bajnahéreget is. Úgyhogy tegnap igazán jól kimotoroztam vele magam, és a mai napra is ez a teendő. Viszont mivel tegnap is sikerült mennem olyan 200-250 kilométert normális minőségű aszfalton, illetve rossz minőségű aszfalton is, ezért úgy gondoltam, hogy a véleményem már a mai nap folyamán sem fog igazán változni. Úgyhogy most nem menet közben, hanem így állóhelyzetben adnám át róla a véleményemet, hogy milyen is vezetni ezt a motort. Először is szerintem kezdjünk a külcsinnel. Én nagyon örülök neki, hogy ebbe a sárga színbe kaptam meg ezt a motort, ugyanis szerintem ennek az RS-nek ez a tipikus színe, tehát hogy a legtöbb ember ezt sárgában választja, illetve a legtöbb tesztelő is sárgában kapja meg, úgyhogy ennek én is örülök. Viszont nyáron egy kicsit vonzza a bogarakat, ami nem a legjobb, de hát ez van. Igazából a menetszél miatt, meg menet közben úgyis kapjuk az elejére a bogarakat, úgyhogy ez ilyen. Ami szerintem erre a szériára, erre a Street Triple-re jellemző, az a darásszerű első fényszóró, ami nagyon-nagyon jellegzetessé teszi ezt a motort. Az, hogy ez kinek jön be és kinek nem, az ízlések és pofonok, nekem annyira nem tetszik, de tényleg nagyon-nagyon jellegzetes, úgyhogy bárhol felismerjük az utcán, hogyha egy Street Triple jön velünk szembe. Ami még itt az elején látszik, az a nagyon-nagyon minimális plexi. Hát ez nem nagyon tereli le rólunk a szelet, ugyanúgy kapja a mellkasom is nagyobb tempónál a szelet, úgyhogy ez sokat nem segít az ügy érdekébe. Na de ne így szaladjunk ennyire előre, még maradjunk itt kicsit az elejénél, konkrétabban az első féknél. Hát a lehető legjobb féket kapta, nyilván Brembo. 310 mm-es maga a féktárcsa, és Brembo Stilema 4 dugattyús radiális féknyergek fékezik ezt a vasat. Azért kell is, mert 130 lóerő maga a motor, viszont gyerekek, ez a fék, ez olyat harap, ez tényleg ilyen sebészi pontossággal lehet adagolni, és nagyon finoman is kell, mert tényleg nagyon harapós, könnyen fejre lehet vele állni, de durva milyen fékhatást ezzel el lehet érni. És akkor még jöjjön a gumi. Elől is és hátul is 17-es gumiaink vannak, és abból is a Pilotnak a Diablo Rosso Super korzáját kapjuk meg. Nagyon jó tapadást biztosít, és nagyon-nagyon jó gumik. Hál' Istennek még minta is van rajta bőven, még alig mentek ezzel a tesztmotorral, úgyhogy még ebben az éppen hogy csak 20 fokban is nagyon jó tapadást biztosít. Kicsit feljebb haladva láthatjuk, hogy elől sova teleszkópjaink vannak, ami természetesen minden paraméterében állítható, és 115 mm-es a rugóútja, jó vastag teleszkópszárak vannak. Gyárilag egy kicsit keményre van hangolva mind elől, mind hátul, úgyhogy érezzük vele rendesen azért az úthibákat, viszont ez egy jó pályán vagy jó minőségű aszfalton elképesztően jó, nagyon stabil tőle a motor, teljes mértékig azt csinálja a motor, amit mi akarunk, úgyhogy tényleg parádés az a futómű, ami ebben a motorban benne van, és hát igen, a futómű miatt is RS ez az RS, ugyanis maga az R is egy nagyon-nagyon jó motor, kifejezetten jó motor, viszont ugye az RS-ben a futómű jobb a sima R-hez képest. Úgyhogy ha már futómű, akkor nézzük meg a túloldalát is. Természetesen ebbe egy Öhlins van, egy STX 40-es, és ennek 131 mm-es rugóútja van. Ha már itt vagyunk, láthatjuk, hogy gyorsváltós maga a motor. Gyorsváltóról annyit tudok csak elmondani, hogy pontosan és precízen működik. Viszonylag alacsony fordulattól is, hát ilyen 2-3 ezer
2-3 ezeres fordulattól már kifejezetten jól teszi a dolgát, alatta azért annyira nem szereti, viszont fölötte meg teljesen jól viselkedik, és jó a nyomáspontja, mindig beveszi a sebességet, úgyhogy erre tényleg panaszom nem lehet. Arról már nyilván nem is kell beszélnem, hogy elől-hátul ledes lámpák és indexek vannak, nyilván ez már a standard egy ilyen kategóriás motornál. Hátul itt most egy üléspúpot találunk, ugyanis ezt is vehetünk a motorra. Ugye én most utas nem fogok vele vinni, úgyhogy ez maradt a tesztmotoron, szerintem így nagyon vagányul néz ki. És ha már ezen az oldalt maradtunk, még a kipufogóról váltanék egy-két szót. Brutális hangja van ennek a motornak, nekem nagyon-nagyon tetszik a hangja, és ahhoz képest, hogy ez csak egy gyári kipufogó, tehát nem valami Akrapovics vagy valami hasonló, nagyon szép öblös és hangos hangja van. Tehát nyilván belefér az Euro normákba zajszintje, viszont meglepően hangos. Na de hogy legyen egy-két menetközbeli tapasztalat is. Hát először, amikor ráültem a motorra, én azt hittem, hogy ennek az ülésmagassága olyan, mint a sima R-nek, ugyanis az 826 mm ülésmagasságú, és csak előtte való nap néztem meg, hogy ez viszont 836 mm ülésmagasságú, ami nekem azért rossz, mert általában ilyen 830 mm-es ülésmagasságú motorokról szokott leérni a lábam, úgyhogy kicsit féltem, hogy nem fogom tudni elhozni ezt a motort. Viszont jó hír, mondták a kereskedésbe, hogy kérhető hozzá alacsonyított ülés is, úgyhogy csajoknak is egy tök alkalmas motor ez. Hál' Istennek nem volt vele gondom, pont leér róla a lábam, hátul ül annyit a motor, hogy legyen stabil talajfogásom vele. Én ugyan túramotorról jövök, tehát nekem ez a tércög egy kicsit fárasztó hosszú idő után, vagy hát legalábbis ez alatt a 2 nap alatt nem sikerült hozzászoknom, vagy hát hozzáedződnöm, inkább úgy mondanám. Úgyhogy azért hosszú távon ez tud fárasztó lenni. Ez nem az a motor, amivel bejárjuk az országot, viszont ez az a motor, ha már ott vagyunk a Glocknernél, vagy a Stelvionál, hogy olyan jókat fogunk vele kanyarodni, mint semmi mással. Maga az üléspozíció egy kicsit rádőlős, viszont mivel ugye kapjuk a szelet előről, ezért a szél egész jól megtámaszt minket, tehát maga a kezünk az nem fárad el hosszú idő után. Az ülés az elől keskenyedik, tehát teljesen jól ki tudunk ülni a szélére, úgyhogy azzal sincsen gond, nagyon jól ki tudunk ülni egy kanyarba, és egész látványos fotókat lehet vele csinálni. Egyetlen egy dolog nem tetszik a motornál, és ezt szerintem minden tesztelő elmondta, aki tesztelt valaha R-t vagy RS-t, az az oldalsó sztender. Nincs rajta semmilyen bütyök, tehát eleve kicsit nehéz fölvenni is, főleg, hogy én alacsony vagyok, elég nehezen érem el, de mondjuk még fölrúgni, még kicsit hosszadalmasan, de föl tudom, viszont lerakni elég nehéz, ugyanis nem lehet jól igazán elérni. Az van, hogy itt a lábtartó mellett beakasztom a sarkamat, és akkor innen megindítva egy határozott mozdulattal tudok rajta annyit rúgni, hogy utána már alányulva le tudom rakni, de hát ez egy kicsit macerás. Szóval már az előbb belekezdtem abba, hogy ez nem az a motor, amivel nagyon jót motorozunk a Glocknerig, mert hát addig is át kell menni Magyarországon, és hát Magyarországon nincsenek túl jó utak, hanem ez az a motor, amikor már ott vagy a hegyeknél, és ott viszont nagyon jót tudsz vele motorozni. Gyárilag elég keményre van hangolva ez az RS verzió, és mivel ez most csak egy tesztmotor, meg viszonylag rövid időre kaptam meg, ezért nem kezdtem el állítgatni, de igenis fel tud ütni, és ezért ez az ülés ez nem erről lett kitalálva, hogy ilyen 200-300 kilométereket elmenjünk vele, úgyhogy azért itt kerülgetni kell a kátyúkat, meg tényleg szarutakon nem igazán kell használni. Ez az a motor, amit én mondjuk magamnak is második motornak tudnék elképzelni, hogy hétköznap a városba megyek valami szaladgálós robogóval, vagy valami túramotorral. Ezt viszont előveszem hétvégére, és elmegyek vele a hegyekbe, és olyan jókat tudok vele kanyarogni, vagy elmegyek pályázni, és olyan jót megyek vele, mint semmi mással. Nyilván ez nem arra lett kitalálva, hogy komfortos legyen.
A kezelőszervekkel és a menüvel még annyira nem barátkoztam meg, korábban még nem volt nálam Triumph motor, úgyhogy elsőre mindenképpen szokást igényel, majd mindjárt megmutatom a menüt is, de elsőre azért nem annyira egyértelmű. Ami viszont mindenképp egyértelmű, az a gázreakció. Én road üzemmódban használtam a tegnapi nap, és egyelőre nekem az is bőven elég, főleg, hogy még valamennyire azért bejáratós a motor, tehát azért nem is akartam vele olyanokat menni, amilyeneket egyébként lehetne vele menni, de eszméletlen gázreakciója van. Egyrészt a motorfék is nagyon durva, tehát szinte akár nem is kell a féket használni, mert a motorfékből úgy lassít a motor, hogy ez valami elképesztő, és olyan finoman kell a gázt is adagolni, mert úgy meg tud indulni, azért 130 ló, csak 130 ló, úgyhogy a közúton ez bőségesen elegendő, és tényleg finoman kell adagolni a gázt. Nagyon jókat lehet vele kigyorsítani nyilván. Közúton vissza se kell váltani az előzésekhez, mert tényleg úgy megindul nyomatékból, hogy az valami hihetetlen. Tehát ez tényleg mint egy darázs, olyan hipertérugrásokat csinál. Súlyáról nem beszéltem még egyedül. 190 kg környékén van a motor, szerintem ez már feltöltött, üzemanyaggal feltöltött adat lehet. Hát egyáltalán nem érezni a súlyát, olyan jól kanyarítható és olyan könnyen kezelhető, ahhoz képest, hogy mennyi erő van benne, hogy az is valami parádés. Úgyhogy tényleg szerintem ezen a sztenderes dolgon kívül rosszat nem tudok elmondani a motorról, mert én tényleg mindenkinek azt mondom, hogy akinek van ennyi pénze és szeretne egy hétvégi igazán fun motort, az mindenféleképpen gondolkodjon el ezen a motoron, mert egy olyan élményt ad, amit lehet, hogy más motor is tud adni, de ezzel a hanggal, ezzel a kinézettel, ezzel a technikával azért nem sok motor van, főleg nem ebben az ársávban, és ha már ár, akkor beszéljünk egy kicsit az árról is. Ő ilyen 5 millió 1-2 környékén van, amiért azért nyilván vannak másfajta motorok is. Szerintem ez még az a motor, aminek jót tesz, hogy 1000 köbcenti alatt van. Ez a motor, ez az a motor, ami még nincs 1000 köbcenti fölött, még nem olyan nehéz. Ez pont az a motor, ami, hogyha igazán jól megtanulsz vezetni, és igazán jól ki tudod motorozni a végére, mert nyilván nem az elején, akkor azt mondhatod magadról, hogy te egy igazán jó motoros lettél. Tehát ez az az ugródeszka, amit nem 1-2 éven belül fogsz kimotorozni, mert azért ahhoz viszont van benne erő. És ha már menü és műszerfal, annyit még el kell róla mondanom, hogy kicsit azért lassan bútol be maga a menü, azért nem a leggyorsabb, és itt most ugyan takargatom a műszerfalat, de egyébként szabad szemmel ez nagyon jól látható, a kamera valamiért nem akarja jól látni így most napsütésben, és pont olyan szögben van a kijelző megdöntve egy kicsit, hogy tökéletesen jól látni menet közben is. Emlékeim szerint ez egy 5 colos LCD kijelző, bőven elég a mérete. Kezelőszervekről itt láthatjuk, hogy van nekünk egy menügombunk, irányjelzőnk, és ha már irányjelző, ezt még nem mondtam el, hogy ez nem a szokásos irányjelző, ugye ez egy elég kicsit kattant csak, és ha jól érzékeltem, egy idő után vissza is veszi magától az indexet, még nem jöttem rá, hogy mennyi idő után, de visszaveszi. Elsőre egy kicsit szokatlan volt ez az index, viszont nagyon könnyen meg lehetett szokni. Másik oldalt önindító, elakadásjelző és egy házikógomb. Na de menjünk is be a menübe. Ja, és igen, ami a legfontosabb, hogy ez az OK gomb, ez egy joystick, tehát ennek minden irányba van funkciója és nyomáspontja, úgyhogy ezzel tudunk navigálni a menüben. Itt tudunk váltani képernyőüzemmódokat, hogy hogyan nézzen ki. Kis kijelzőnk, ez is egy elég jó mód. Ebbe voltunk az előbb, a Style 3 az így néz ki, és a Style 4 pedig így. Tehát igazából mindenki megtalálja azt az üzemmódot, amit szeretne magának beállítani. Nyilván van rajta sötét üzemmód és fényérzékelő is, tehát egyébként vagy magunknak állítjuk a kijelző fényerejét, vagy kézzel is tudjuk szabályozni. Fordulatszámmérő, tripek,
illetve az üzemanyag. Az üzemanyagról annyit tudok elmondani, hogy 15 literes tankja van a motornak, és hát durván egy olyan 300 kilométert lehet azért megtenni vele reális módon, tehát azért ezzel a motorral elég nehéz finoman menni, lehet vele, de nehéz. Láthatjátok, az átlagfogyasztás az 6,25. Lehet vele szerintem 5 literrel is járni, ebben most azért szerintem benne van a bajnahéreg is, de bajnahéregen szerintem egy olyan 7-8 litert simán meg lehet vele etetni. Úgy összességében ennyit szerettem volna elmondani erről a motorról. Tényleg még egyszer köszönöm a lehetőséget a kipróbálásra, és szerintem kihasználom még a mai napi jó időt, és elmegyek vele még egyszer bajnahéregezni, úgyhogy gyűjtögetek azért majd onboard videófelvételeket is, és hát sajnos az időjárás úgy adta ki, hogy ma este vissza is viszem, ugyanis holnap havazás, szóval ilyen még ez az április. Na de mindennek ellenére 2 gyönyörű, csodás napom volt ezzel a motorral, úgyhogy csüggedni egyáltalán nem fogok. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót. Remélem sikerült mindenkinél elérnem, hogy utána nézzen ennek a motornak, és aki valami hasonló vasat keres, az el is gondolkodik a vásárláson, ugyanis én tényleg nagyon-nagyon ajánlom. Szerintem ezzel senki nem fog mellé nyúlni. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót. Ha tetszett a videó, lájkoljátok, és iratkozzatok fel a YouTube csatornánkra. Találkozunk egy következő videóban. Széles utat, sziasztok!